fontos, hogy 500-at sorolatot nem írják már tényleg. Nem tudják el, hogy ez hogyan mondja. Nyugi, eltérek fölötted. Hol? Igen, hát akkor meg bemegyek oda tudod csinálni. Számot sérkült, tehát hogy nem. Szakállas katona. Bármit hagyjatok meg. Hogy pénz az van, csak nem beszélsz. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy ragok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kar, jobban énekedik a kar, és látszol, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy ragok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szépnek. Méltó, rátettek a századok, lemossuk a gyalázat. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A sírjaitokon unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
Itt van a műszerűs. Itt valami. De ugyanezért az ügyért már volt szerencsém méltatlankodni kicsit a színpadról. Lényegében arról, hogy rosszul vagyok. A mi ügyünkről alig tud valaki rajtunk kívül, mi se tudunk eleget másokéről, márpedig semmi esélyünk érdemben tiltakozni, amíg ez az alapállapot gyökeresen meg nem változik, és nem egymás mellé állva állunk ki magunkért. Elmondtam, eltelt 53 nap, és most sokkal jobban vagyok, mert ez a bizonyos alapállapot gyökeresen megváltozott. Szóval, ha ez a mikrofon, meg ez a gyarapodó, egybegyűlő közösség ilyen mágikus hatással bír, akkor most megpróbálkoznék még valamivel. Tisztelt miniszterelnök úr! Gondolom, ön most nem áll itt köztünk, pedig a szüleim tudom, vett már részt lelkesen hasonló eseményen. Mindenek előtt bocsánatot szeretnék kérni, mert nyáron dühömben bekövettem önt a Facebookon, és írogattam néhány ironikus kommentet a posztjai alá, de azóta megtapasztaltam az egyetemfoglalás közepette, hogy demokráciát működtetni mennyire irgalmatlanul nehéz. Minden este mindent megvitatni, mindenkit végighallgatni, mindenről szavazgatni, amikor én annyira pontosan megérveltem már, hogy mi az igazság, nagyon fárasztó és nagyon bosszantó. Aztán több napnyi, olykor meglehetősen partalannak tűnő diskurzus közben elhangzik egy mondat, ami rávilágít, hogy miért nincs igazam. Az is bosszantó, de az azért visszaadja a hitemet. És megtanultam elfogadni, hogyha a többség más gondol helyesnek, mint én, bízom bennük és az egység erejében. De a legnagyobbnak tűnő döntések is csak stációk az igazi folyamatban, szóval nem fogom be. És mindig újra meghallgatnak, sőt, talán nekem is volt már pár találó mondatom más gondolók számára az utóbbi 53 napban. A fórumainkon, itt a Vas utcában használunk kézjeleket fórum közben például egyetértésre, vagy egyet nem értésre. Az egyik legrosszabb érzés a világon, amikor még be sem fejeztem a mondandómat, de már látom a kezeken, hogy ez most nem volt annyira találó mondat. Megtanultam ennek ellenére is végigmondani, amit szeretnék, hát ha csak nem jól fejeztem ki magam, de nagyon remélem, sosem fogom megtanulni teljesen figyelmen kívül hagyni ezeket a kezeket.
Tisztelt miniszterelnök úr! Ha már itt vagyunk és most, akár ki is emelhetjük ezt a pillanatot az elmúlt évek temérdek vészjósló pillanatából, melyek ide vezettek. Kicsit sok az egyet nem értő kéz a magasban, és ez mindannyiunknak elég bosszantó. Tudom, hogy a kormány szerint az SZP ügyéhez már nincs köze a kormánynak, szerintem ezt ő sem gondolja igaznak. De ennek a pillanatnak amúgy is épp abban rejlik az ereje, hogy végre nem csak egy ügyről van szó, hanem az összesről. Október 23-án ismét sokan gondoljuk úgy, hogy Magyarország sajnos nem teljesít valami jól. Egyre többen már nem csak gondoljuk, hanem húsunkba vágva érzékeljük is. Sajnálom, hogy már nincs szemünk azt látni, mi mindenért tartozunk mindemellett hálával önnek, önöknek. De talán időjel lehet, hogy már ki sem látunk a bajból, amit önök okoztak, és felelősséggel tartoznak érte, hogy az eltussolás, elhazudás, megzsarolás helyett inkább megoldják őket. Nem lennék a helyében, miniszterelnök úr, elég nagy melónak tűnik. De nem kell egyedül, nem kell mindenhez érteni. Csak ebben a pillanatban például éppen itt sorakozik rengeteg szakmából, rengeteg szakember, rengeteg itt dolgozni, itt alkotni, itt élni akaró magyar, aki örömmel venné, ha segíthetne megteremteni azt a jogállamot, amiben értéke van a tudásának, amivel saját maga kizsigerelése nélkül szolgálhatja honfitársait. A többség bizalmat szavazott önnek, miniszterelnök úr, de a legnagyobbnak tűnő döntések is csak stációk a folyamatban. Ha ön egy jól teljesítő országot kíván vezetni, fontos lenne, hogy ne vegye le a szemét közben az országról, aminek a szolgálására vállalkozott. Mi a magunk szakmájában ugyanezt tesszük, éppen ezért vagyunk most itt. Ha az elmúlt évek nagyon-nagyon-nagyon rossznak bizonyult döntéseit összességében értünk hozta, és nem a pénz, a hatalomvágy, a cinizmus vezette önöket, akkor minden oké. Ennyi ember hangja talán most végre elér önhöz, és elindul a belátás és a közös munkánk a rendbehozatalért. Ha viszont igaza lenne az ország pessimistább hányadának az ön megítélését tekintve, akkor nagy kár volt hagyni, miniszterelnök úr, hogy minden évben, minden március 15-én, minden október 23-án bölcsődétől a sírig az összes magyar tudatába legyen vésve, hogy forradalmat csinálni már pedig lehetséges. A nemzeti együttműködés rendszere megteremtődött. Tisztelt miniszterelnök úr, tisztelt egybegyűltek, számítsunk egymásra a továbbiakban is. Fel fognak szólalni még a mai nap során a Titkos Egyetem összegyetemi szerveződés képviselői, Nagy Erzsébet, a Pedagógusok Demokratikus Szakszervezetének képviselője, Székely Tamás, a MASZ elnöke, dr. Skalicki Andrea, orvos és Kós Ágnes, műtéti szakasszisztens. Fogadjátok őket szeretettel!